Évtizedekig ültem ezen a helyen. Hallgattam vallomásokat, láttam összeomlott életeket, és olyan történeteket, amiket jobb lett volna soha nem megismerni. Közben az ember azt hiszi, idővel hozzászokik. Hát, megnyugtatlak, nem szokik hozzá. Göd egy különleges hely. Csendes utcák, régi házak, fák, amik évtizedek óta ugyanott állnak. A Duna közelsége, a nyugalom, a levegő, amiért sokan ide költöztek, és amiért mások itt maradtak. Itt az emberek ismerik egymást, köszönnek az utcán, segítenek, ha baj van, dolgoznak, nevelik a gyerekeiket, próbálnak egyszerűen élni. Ez nem egy nagyváros. Itt nem rohan mindenki. Itt még számít a szomszéd, a közösség, a megszokott mindennapok. Göd sokáig ilyen hely volt. Nyugodt, kiszámítható, otthon. És ezért fontos, ami most történik itt. Samsung Gödi gyárában tapasztalt állapotokról hallott, hogy 2 évig nem tartották be Amit össze-vissza hazudtak, arra gondol? munkavédelmi szabályokat nem tartották be. A Samsung itt volt, itt is lesz, senki nem fog vele bírni. Engem nem zavar egyébként. Én ott lakom, úgyhogy engem nem zavar. Környezetvédelmi szempontból... Jó, hát persze, oké. Az káros, persze. Hogyha olyan nagyon szabályellenesen működne, akkor már rég bezárták volna. De nem zárták be, mert dolgozik a gyár. Már nyomoz a rendőrség a gödi Samsung gyár ügyében, ezt a legfőbb ügyészség közölte Vona Gáborral, miután a politikus feljelentést tett a Telex hétfői cikke alapján. A portál ugyanis arról írt, hogy az üzemben a kezdetektől rendkívül súlyos munkavédelmi hiányosságok voltak, és erről a kormány is tudott. Szijjártó Péter ezt álhírnek nevezte, és pert indít a szerkesztőség ellen. A kúria közben úgy döntött, újra hatályos a gyár környezethasználati engedélye. Amikor ez a gyár megjelent, sokan örültek neki. Munkát ígért, fizetést, jövőt. Az emberek elmentek oda dolgozni, mert kellett a pénz, a környéken élők pedig maradtak, mert ott volt az otthonuk, a családjuk, az életük. Akkor még senki nem gondolta, hogy ebből ekkora kurva nagy ügy lesz. Ön a német Bildnek nyilatkozva fölfedte, amit eddig tagadta, nevezetesen, hogy állampolgárságot adnának azoknak a migráns munkásoknak, akiket egyébként zömmel a NER-hez közel álló fejvadász cégek hoznak be. Aki dolgozni akar, az nem veheti el egyetlen magyar ember munkáját sem. A céges rabszolgahajcsárok azok tapsikolnak, azok azt mondják, szükség van a migráns munkásokra, hiszen ők 12 órában tolják a hét minden napját. Magyarországon csak engedéllyel vállalhat külföldi embermunkát. Az elején minden úgy nézett ki, mint bármelyik ipari beruházás. Zaj, kamionok, építkezés. Az ember legyint, hogy ilyen az ipar. Meg lehet szokni. Aztán jöttek az első jelek. A levegő más lett. A szag más lett. Az emberek köhögni kezdtek. Nem egyszerre, nem látványosan, hanem lassan.
A dolgozók közül is voltak, akik arról beszéltek, hogy bent nem minden olyan, mint amit kívülről mutatnak. Először csak beszélgetések voltak. Műszak után, a bolt előtt, a lépcsőházban, hogy valami nem stimmel, hogy ez nem teljesen normális. Aztán jöttek a kérdések. Mi kerül a levegőbe? Ki ellenőrzi ezt az egészet? És ha baj van, mi a faszért nem mondja ki senki? A lakók utána jártak, fotóztak, bejelentéseket tettek, jegyzőkönyveket kértek. Nem balhét akartak, válaszokat akartak. Közben a gyár ment tovább, termelt. Dolgoztak benne az emberek, mert kellett a fizetés. Kint meg egyre nőtt a feszültség. Az ügy eljutott a hatóságokhoz, majd a bíróságig. Vizsgálatok indultak, papírok készültek, döntések születtek. Tavaly októberben a bíróság visszavonta a környezethasználati engedélyt. Egy normális országban ilyenkor az ember azt gondolná. Na, most megáll az egész. Nem állt meg. A gyár működött tovább, mintha semmi nem történt volna. A zaj maradt. A bizonytalanság maradt. Az emberek kérdései maradtak. És ekkor jött az, ami már nem csak pletyka volt. A Telex tényfeltáró cikke. A cikk szerint a mérések egyes esetekben a megengedett határérték több mint 500-szorosát mutatták. 500-szorosát. Nem kicsivel többet. Nem határeset. 500-szoros. Ez az a pont, ahol már nem lehet legyinteni. És itt még nincs vége. A cikk megjelenése után több, a gyár működésére rálátó forrás arról beszélt, hogy a valós szennyezési értékek ennél is sokkal durvábbak lehettek. Belső információk szerint egyes mérések akár a megengedett határérték 25 000-szeresét is elérhették. Ezek az adatok hivatalosan nem kerültek megerősítésre, de a környéken élők félelmét kurvára nem csökkentették. És most jön az a rész, amit eddig senki nem látott. A gyáron belül készült fotók most napvilágra kerülnek. Olyan képek, amelyek nem sajtóanyagok, nem reklámfotók, nem steril bemutatók, hanem belső felvételek dolgozóktól. Onnan, ahol a termelés történik, onnan, ahova a lakók soha nem látnak be. És ezek a képek új kérdéseket hoznak, nem egyet, nem kettőt. Egy egész sor kibaszott kérdést. Mi történik valójában a falakon belül? Mennyire biztonságos az ott dolgozóknak? És mit jelent ez azoknak, akik a gyár mellett élnek? Ez a történet innentől nem csak iparról szól, hanem emberekről. Azokról, akik bent dolgoznak, akik műszakba járnak, akik abból élnek, amit ott keresnek, és azokról, akik kint élnek, a gyerekekről, a családokról, azokról, akik minden nap ugyanazt a levegőt szívják. A dolgozók nem ellenségek, a lakók nem akadályok. Mindenki ugyanabban a helyzetben van. Egyikük a gyár falain belül, másikuk a gyár mellett, és mind ugyanazt akarja, normális életet, biztonságot, tiszta válaszokat. Most már nem az a kérdés, hogy létezik-e ez a gyár, hanem az, hogy mi történik körülötte. Hogy ki mondja ki az igazat, és hogy mikor. Mert amikor egy helyen túl sok a kérdés és túl kevés a válasz, akkor az már nem ipari beruházás, az már bizalmi válság. És amikor az emberek elkezdenek félni attól a helytől, ahol élnek vagy dolgoznak, akkor ott valami nagyon nincs rendben. Ez a történet most kezd igazán kibontakozni,
A gyár működik. Az emberek dolgoznak. A lakók élnek mellette, de a kérdések már nem fognak eltűnni, és ha ezekre nem jönnek válaszok, akkor ez nem egy helyi ügy marad, hanem országos, és ezek a történetek nem fognak megállni. Mi sem fogunk. Ez csak a kezdet. Meg fogjuk mutatni, mi történt. Meg fogjuk mutatni, mi történik most, és azt is, hogy ki mit tudott, és mikor. Nem találgatásokkal, nem pletykával, hanem tényekkel. Mert ez már nem egy gyár története. Ez egy közösségé. És az igazság nem marad bent a falak között. Akkor sem, ha nagyon szeretnék.